Már kint vannak a pályán majdnem mindenki, úgyhogy megyünk vissza a helyszínre Matusz Krisztiánhoz. Itt van Németh Ádám játékvezető és a második félidő kezdőrúgását elvégző úriember, és itt van a haladás is, még a házigazda csapatra kell várni, mint látható a Puskás Akadémiáért szorít az az úriember, akit Tóth Szeles Attilának hívnak, és a munkatársaitól kapta a második félidő kezdőrúgásának lehetőségét meglepetésként. Hogyha a hátán lévő számból indulok ki, akkor azt sem zárom ki, hogy az 50. születésnapjára. Azt figyelem közben, hogy lesz-e egyik vagy másik oldalon csere. Egyelőre nincs, ami a haladás esetében azért érdekes, mert így továbbra is egyetlen egy olyan játékos van ott a pályán, aki ebben a bajnoki szezonban szerzett már gólt, ő pedig Gál Bálint. Szélesiék érkeznek a kezdőkörbe, és aztán indulhat a második félidő. Akinek meglepetése a kezdőrúgás, Rajonikász kollégáktól kapta ajándékba, kedvenc válogatott csapata a Hollandia és folyamatosan követi a Puskás Akadémiát. Tóth Szeles Attila tehát Szélesinek gurítja le a labdát, és aztán már hivatalosan is elindulhat a második félidő. Tischler góljával vezet tehát a Puskás Akadémia együttese. Azt említettem, hogy Tischler 6 gólt szerzett,